Borsod megye Magyarország egyik legelmaradottabb régiója. A Rákosi korszak erőltetett iparosításának köszönhetően a megye lakossága feldúszadt. A gyárak és bányák köré városok nőttek ki a semmiből. A fellendülés tiszta világéletű volt. A 80-as évekre Borsod megyében Orwell szürrealisztikus világa elevenedik meg. A házak omladoznak, a lift nyikorogva vászorog, a fényből készült tárgyak, gyárapuk, csövek rozsdásodnak. Bezártak a bányák és bezártak a gyárak. A bányák bezárása után a köttepályákat lebontották. A gyárakat is félig meddig lebontották, vagy leomlott. A hőerőmű árva kéményei párlóan tekintenek szét, keresve tönkreterült. Ők itt vannak közöttünk. 20 éve Borsodban az MSZP országgyűlési képviselői nem képviselték a választóikat. 20 év alatt az ország legszebb része nyomortanyává vált. A kishegyi falvakat nem lehet kocsival megközelíteni, mert nincs út. Ha van út, akkor is tengelytörő kátyukkal tarkított. A semmibe, a kilátástalanságba vezet. Mit képviselt Gúl Nándor? Mit képviselt Citka Péter? Mit képviselt Gyárfási Ildikó? Az eredmény önmagáért beszél. Elhagyott, lepusztult gyárépületek, omladozó medőhányások, bezárt bányák, elnéptelenedő falvak. Kazincbarcikának 1944-től napjainkig szocialista városvezetése van. Vezetésük alatt Kazincbarcika tönkszélére került. Egy hajszál választja el attól, hogy a város a szakadékba zuhanjon. Belente leválásával Kazincbarcika elveszti iparüzési adójának nagy részét. A város fénysebességgel rohan a megsemmisülés felé. Annak ellenére, hogy 64 szocialista országgyűlési képviselője volt, a térségnek, és számtalan városvezető képviselte a várost, az országot 12 éven keresztül szocialista kormányok irányították. Észak-Borsod és Kazincbarcika haldoklik. 2006-ban Citka Péter, Stupák Péter, Klimon István kezébe kerül Kazincbarcika vezetése. Az új vezetés még mélyebbre taszította a várost. 3 milliárd 600 millió forint devizahitelt vettek fel a város nevében, és ebből játszótereket építettek. A sok haszontalan beruházásra milliárdokat költöttek.
Színesre festették a város romos házait. Szétdúlták az Egressy utat. Tönkretették a maradék kazincbarcikai kiskereskedelmet. Családok százait tették földön futóvá. Az Egressy utat Bécsből hozatott 15 000 forint per négyzetméter áron szörnyű, sárga kővel borították, és 1 milliárd 44 millió forintból borzalommá varázsolták. Az Egressy út kihalt. Eltűntek a vevők, és bezártak az üzletek. A város kihalt. Mindenki menekül a nyomor elől. Kazincbarcika elnéptelenedett, elöregedett. Az egykori fiatalok városa mára már az öregek lakóhelye lett. 20 év alatt 13 000 fővel csökken a lakosok száma. A fiatalok elmentek. Ki külföldre, ki Dunántúlra. Az öregek maradtak. Klimon István farccal munkahelyeket ígér. Mit csinált Klimon úr az elmúlt 8 évben? Mit csinált az a 64 szocialista képviselő az elmúlt 24 évben, akinek az lett volna a feladata, hogy Borsodot és Kazincbarcikát menedzseljék? Csak a választáskor ígérgetnek, de akkor jó nagyokat, és az emberek megszokták ezeket a hazugságokat. Borsod fegyelmezett népét be lehet csapni, 24 éven keresztül be lehetett csapni. A sokat hallott hazugságokat 4 évente el lehet búfogtatni. Ki a hibás? Aki mondja, vagy aki elhiszi? A nagy nyomorból a borsodi ember ki akar törni. Újra és újra elhiszi Sitka Péter, Gyárfás Ildikó, Stupák Péter és Klimon István megkopott ígéreteit a 26-os út elkerülő szakaszáról, a szeméttelepnek használt ipari parkról, az általuk tönkretett és a Hospinvestnek kijátszani kívánt kórházról. Titkon mindenki tudja, hogy ezek az ígéretek hazugságok. Azok voltak 20 évvel ezelőtt is, és azok ma is. Klimon István az MSZP üdvöskéje munkahelyeket ígér. Sitka Péter 12 éve igazgatja Kazincbarcikát. Klimon István 8 éve. Ez az idő kevés volt arra, hogy akár egyetlen munkahelyet is teremtsenek. Kazincbarcika határában az IRV 2-es telepe mögötti rész lenne a Kazincbarcikai Ipari Park. Több 100 millió forintot költöttek rá 2007 és 2012 között. Ma már szeméttárolónak használják.